Sziasztok! Én Kemény Nóra vagyok, a PM International Magyarország értékesítési igazgatója, és nagyon sok szeretettel meghívlak benneteket a szeptember 20-ai Magyarországi legelső nemzeti kongresszusra, amely az ELTE konferencia központban lesz, a Gömb-aulában. Én már itt is vagyok, láthatjátok ezt az impozáns épületet. Itt leszünk szombaton. Elképesztő, nagyon sok programmal készülünk nektek. Itt lesz Guido Buch, a PM kelet-közép-európai értékesítési igazgatója és alapítója. Velünk lesznek a szakma nagyjai, dr. Nagybányai Nagy András, Pap Krisztina, akik bemutatják nektek az új termékeket, amelyeket még nem árulhatok el, hogy mik azok, új termékbevezetések. Természetesen az üzleti modellt is be fogjuk nektek mutatni, hogy hogyan vigyétek előre, hogyan lendítsétek fel az üzleteteket, és nagyon-nagyon érdekes programokkal várunk titeket, show műsor is lesz, és van egy nagyon jó hírem, egy nagyon-nagyon jó hírem, Magyarország legnagyobb, az idei legnagyobb rendezvényét csináljuk meg szombaton, 2025. szeptember 20-án az ELTE konferencia központ Gömb-aulájában. És itt vagyok, mutatom, ebben az impozáns, gyönyörű épületben leszünk. Gyertek el, nagyon várlak titeket, találkozunk szombaton. Sziasztok!